Kérlek, add a kezed. Nem tudom. Másfelé megy. Anya segít. Jó. Kérlek, add a kezed, másfelé megy mindenki. Nem hall. Mész, indulok én. Anya segít. Kérlek, add a kezed, vezess engem mindenki. Új utakon Ott van, ami indulni. régi ázunk. Igen. Na, elénekeled még egyszer? Kérlek, anya segít. Jó. Én megdobolok. Hát ott ne dobolj, légy szíves. De. Azzal ne dobolj a bútoron, fiam. Tapsoljál rá. Lecsúcsorok. A színpadon lecsücsülsz? Jó. Jó, és tapsolj rá. Várj egy picit. Rajta. Kérlek. Kezded, másfelé megy. Anya. De amerre te mész, arra indulok én. Kérlek, add a kezed. Nagyon jól doboltál. Vezess engem mindenki. Új utakon indulni. A piros feléptem. Jó, akkor rajta. Kérlek, add a kezed. Légy szíves, ne a fakanál doboljál. De. Úgy, ahogy a kahondobon szoktál a gyülekezeti házban. Ahogy az előbb ott doboltál. Az nagyon jó volt. Na, még egyszer, jó? Kis kezeddel. Nagyon ügyes voltál. Kis kezeddel. Na, kezdjük? Igen. Valami. Kérlek, add a kezed, másfelé megy mindenki. Zsombor, kérlek, ne a fakanállam, mert csúnya lesz a bútor, ugyanúgy, mint az asztal a tányérod mellett. De. A tenyereddel úgy, ahogy a dobon a gyülekezeti házban. Kicsit tedd le a fakanalatod a magad mellé, úgy né. Jó, és akkor rajta. Kérlek, add a kezed, másfelé megy mindenki, de amerre te mész, arra indulok én. Kérlek, add a kezed, vezess engem mindenki, új utakon indulnék. Várjál. Tudod, mint a piros széknek a támláját ütheted, jó? Azon nem látszik, meg nem baj, hogyha egy kicsit olyan lesz. Így. Jó. Na, még egyszer megpróbáljuk? Kérlek, add a kezed, másfelé megy mindenki, de amerre te mész, arra indulok én. Kérlek, add a kezed, vezess engem mindenki, új utakon indulnék. Na, még egyszer megpróbáljuk, ügyes voltál. Mehet? Igen. Kérlek, add a kezed, másfelé megy mindenki, de amerre te mész, arra indulok én. Kérlek, add a kezed, vezess engem mindenki, új utakon indulnék. De közben énekelj is ám, nagyon ügyesen dobolsz. Rajta. Rajta. Kérlek, add a kezed. Na, elrontottam. Vezess. Jó, előről. Kérlek, add a kezed, másfelé megy mindenki, de amerre te mész, arra indulok én. Kérlek, add a kezed, vezess engem mindenki, új utakon indulnék. Így. Próbáld meg úgy. Kérlek, add a kezed. Ne énekelj én dobolok. Oké. Most indulok. Jó. A
amíg én nem dobolok, nem énekelek. Jó. Szólj, hogy mikor énekeljem. Megegyeztünk. Megegyeztünk. Jó. Szólj, hogyha kezdhetem. Kezdhetek. Kérlek, add a kezed, másfelé megy mindenki, de amerre te mész, arra indulok én. Kérlek, add a kezed, vezess engem mindenki, új utakon indulni. Igen. Így. Hát úgy nem tudom, hogy tudsz dobolni, de megpróbálhatod. Jó. Jobban, úgy nem fáradok el. Anya viszont Figyelj, csak arra kérlek, hogy a tévére vigyázz, jó? A kezeddel dobolsz? Nagyszerű. Rajta. Kérlek, add a kezed, másfelé megy mindenki, de amerre te mész, arra indulok én. Kérlek, add a kezed, vezess engem mindenki, új utakon indulnék. Kérlek, add a kezed, másfelé megy mindenki, de amerre te mész, arra indulok én. Kérlek, add a kezed, vezess engem mindenki, új utakon indulnék. Nagyon ügyes voltál, le kell tegyem a telefont, hogy meg tudjalak tapsolni, jó? Fölvettük kamerával. Színpadon alkotott Simon Zsombor.